Nézzük meg a villában, mit tudunk venni. Ezek a fotocellás ajtók csak engem nem szoktak érzékelni. Miután nagy nehezen bejutottunk, próbáltam olyan felvételeket készíteni nektek, amiben majd össze tudjátok hasonlítani az árakat az itthoniakkal. Szóval ez a felvétel kevesebb kittit, medoxot, adát fog tartalmazni, viszont több rolit, mint eddig. Miután hazaértünk a nyaralásból, szembesültünk vele, hogy teljesen üres a hűtőnk, hiszen úgy mentünk el, hogy leürítettük. Tehát mindenképpen aktuális volt egy nagy bevásárlás, amiről úgy gondoltam, hogy nézzük meg Ausztriában milyenek az árak. Szerintem titeket is érdekelhet. Aki most azon aggódik, hogy lemarad az árakról, itt a TikTokon jobb alul van három pötty, amire hogyha rányomsz, és kiválasztod a lejátszási sebességet, akkor lassítva is meg tudod nézni, vagy gyorsítva, ahogy szeretnéd. A magyar kínálathoz képest nekem ez a Kánaán volt. Mit veszel, anya? És bár Roli szerint annyit eszek, mint egy madár, a madársalátát nem magamnak vettem, mert Kitty kedvence. A kínálatot 10 per 10-re értékeltem, végig böngésztük a kávékat is. Mennyibe kerül? A puszi 10 per 100-os értékelést kapott. Kivételesen erről a vásárlásunkról hol videót nem fogok nektek készíteni, úgyhogy ne is kérjetek, léci. Egy kilós. Tök durva. Kotányi. Ez az éróital a kedvencem, úgyhogy ennek nagyon megörültem. Jaj, majdnem nem fejeztem be, azért nem lesz haul videó, mert egy csomó mindent megettünk már. Tök jó, nem? Nálunk miért nincs ilyen villa? Igen, nálunk miért nincs ilyen villa? Képzeljétek el, hogy utána néztem. Ausztria, Csehország, Bulgária, Románia, Szlovákia, Horvátország, Olaszország, Oroszország, Ukrajna, egy csomó helyen van. Remélem, hogy a videóm eljut a villásokhoz. Mit vettél? Mutasd! Mutasd, mit vettél? Okay. Okay. Tejfölös Pringles és dupla krémes Oreót. Nem mondod. Az a kedvenc. Medox olyan, mint egy rossz influencer reklám. Mindenre azt mondja, ez a kedvencem. Vegaként nekem ez tényleg egy Kánaán volt, sokkal több opcióm volt, mint itthon Magyarországon. A házi készítésű tojáskrémet jobban szeretem, de azért kipróbáltam. Mert hanyadikat hoztál? Szóval én sem. Igen. Én vettem magamnak egy hot and spicy, nem tudom, ez a spicy. Csípős lesz, mint az állam. Ez nagyon csípős. Nem, mert van... Adok szerviszed a kosárban? Öt darab ilyen csípős ízé. Na most ez a Pringles sztori úgy szokott kinézni nálunk, hogy vásárolunk belőle, és utána mindenki dugdossa a másik elől. Komoly Pringles harcok folynak nálunk. Aki most teljesen kiborult azon, hogy már tele van a kosarunk, ez egy közepes méretű kosár volt, nem nagy. De azért magyarázkodni sem fogok egy nagy bevásárlásért. Éppen ezért arról sem fogok beszélni, hogy mennyi volt a végösszeg, mennyit fizettünk, úgyhogy kérlek, ezt ne is írjátok le, mert a videóm lényege az, hogy össze tudjátok hasonlítani az árakat az itthoniakkal. Vegán, az is. Ez? Ha, vegán. Alatt a kis táblán látod. Nem merek többet, hogy nehogy megromoljon. Igen. Tényleg nagyon örültem ezeknek a felvágottaknak, mert itt honalig van. Nem viszik túlzásba. Ez nagyon pici. A show keresése egy külön kihívás volt. Ezt nagyon szeretem. Update, nem volt finom, sajnos nem volt az igazi. Ez hány darabos? 4 az 1-be. 28. Nincs nagyobb. Ismét az Ariel mellett döntöttem. Köszi! Hi Barbie! Hi Barbie! Nézzük, mi érdekelhet még titeket esetleg. Fehér csokis sokoboz. Ja, én azt tettem már. Én már ettem. És van ilyen clever sokoboz. Remélem, hogy tudtatok árakat böngészni magatoknak. Összességében a véleményem az, hogy 15-20%-kal drágábbak voltak az árak, mint itthon Magyarországon, viszont minőségben éreztem különbséget. A következő nagy bevásárlásom a Szlovákiában fogom megtenni, Párkány környékén. Írjátok meg, hogyha érdekeltiteket. Puszi!